Üdvözlök mindenkit! A mai videó témája narcisztikus és a boldogság kapcsolata. Hogyan viszonyulnak ehhez a boldogsághoz? Hát nem jól, nagyon nem jó a kapcsolat. A narcisztikus személyiségzavar, mint tudjuk, az egy spektrumzavar, és ebben a videóban, mint a többiben is, én a patológiás narcizmussal foglalkozom, tehát azokkal, akik a skála legfelső részén helyezkednek el. Egy patológiás narcisztikus az nem tudja megélni a boldogságot, tehát nem alakult ki nála egy stabil belső identitásmag. Mi az, ami belül van? Hát belül egy traumatizált, félelemtől ledermedt gyermek van, ez lenne a belső sebzett gyermekén, amely körül minden sötét. A belső gyermek az egy nagyon sötét helyen van. Ez a gyermek a psziché mélyén rejtőzik, messze minden felszíni zajtól és zűrzavartól, amely a mindennapi élet színpadán játszódik. Ebben a világban az idő megállt, és ahol az érzelmek nem alakulhatnak ki teljes mértékben. A sötétség, amely a narcisztikus belső gyermeki ént veszi körül, nem csupán a szószoros értelmében vett hiányát jelenti a fénynek. Ez egy mélyebb, filozófiai értelemben vett sötétség, amely a megértés, az összekapcsolódás és a szeretet hiányát szimbolizálja. A sötétség itt a tudatlanság sötétsége is, ahol a gyermek nem ismeri fel a saját igényeit, nem látja az érzelmek és a kapcsolatok valódi értékét. Az üresség, amely a narcisztikus belső gyermeket öleli körbe, az elszakadást jelképezi. Ez az üresség nem egyszerűen valami hiányát mutatja, hanem egy mélyebb hiányt, ami az én lényegi részeinek hiányából fakad. Ebben az ürességben nincsenek stabil értékek, nincs öröm, nincs szeretet, csak egy végtelen, kimeríthetetlen vágy a betöltésre, a teljességre. A sötétség és az üresség kölcsönhatása egy ördögi kör, ami a narcisztikus belső gyermeket fogva tartja. Az üresség miatti fájdalom a sötétségbe taszít, ahol a félelmek és bizonytalanságok uralkodnak. A sötétség tovább erősíti az üresség érzését, mivel megakadályozza a gyermeket abban, hogy kapcsolódjon másokhoz, hogy tanuljon és növekedjen. Gondolj bele ebbe úgy, hogy a traumatizált belső gyermek nem látott semmit, mert olyan mélyen van, ahol már nincs fény. Teljes csend, amely megőríti, ezért kell lefoglalnia magát állandóan és táplálnia hamis ént. A csend őrjítően hat egy patológiás narcisztikusra. Patológiás narcisztikusnál megfigyelhető, hogy állandóan kapcsolódnia kell emberekhez, azt lehet mondani, hogy szinte 0-24-ben, mert megbolondulna saját magától, a csend megőrjítené. Nem tud önmagával meglenni egy patológiás narcisztikus szinte egy percig sem. A stabil belső identitásmag hiánya az nagyon mélyen gyökerezik a korai érzelmi kapcsolódások hiányosságaiban, ami már a preverbális szakaszt érinti, tehát ez a csecsemőkor, ott egy őstörést elszenvedett a gyermek. A patológiás narcisztikusok, ők maguk is zavarban vannak a saját érzéseik, a saját motivációik értelmezésében, ez tovább nehezíti az önazonosságuk meghatározását. Ez az állandó bizonytalanság a saját személyiségükkel kapcsolatban, ez hozzájárul ahhoz, hogy különféle szociális és személyes helyzetekben úgymond maszkokat viseljenek, amelyek, tudjuk, időnként összeütközésbe kerülhetnek ezzel a belső traumatizált gyermeki énnel, akkor, amikor a szégyenérzetük valami miatt aktivizálódik. Az ilyen külvilágnak mutatott maszkok és a mögöttük rejlő valódi érzések közötti feszültség az éles ellentéteket eredményezhet egy patológiás narcisztikus életében, amelyek akár paralizáló hatásúak is lehetnek. A paralizáló az egyfajta bénultságot jelent. Továbbá függővé válnak azoktól az emberektől és azoktól a helyzetektől, amelyek megerősítik őket, mivel ezek az interakciók, ezek nyújtanak úgymond némi támpontot az identitásuk számára, hogy valamennyire meg tudják önmagukat határozni. Azonban ez a függőség, ez természetesen ez csak egy átmeneti megoldást nyújt számukra, nem képes pótolni a belső identitásmag hiányát, ez pedig tovább erősíti a patológiás narcisztikusoknál a sebezhetőséget.
Tehát belül a patológiás narcisztikusban akkora űr van, aminek sosincs vége, és senki és semmi sem képes betölteni ezt a mérhetetlen ürességet, ami bennük van. Belegondolunk, ez végtelenül tragikus, mert nem tudsz tenni semmit. Tehát a szeretet ereje, bármennyit is adsz, elnyeli a belső űr. Sosincs viszonzás. Kielégíthetetlen belső űr, amelyet lehetetlen megtölteni. Tehát ha a világ összes embere egy patológiás, narcisztikus embert akarna feltölteni a szeretet erejével, az is csak egy csepp lenne az óceánban. Az önbecsülésük az ingadozik a kritika és a dicséret hatására, mivel nincs stabil belső alapjuk, amely megerősíthetné őket, ezért a környezettől való fokozott függés, ami a külső megerősítésekre való szükségletekben nyilvánul meg, ez paradox módon még inkább elmélyíti azt az ürességet és identitászavart, amellyel küzdenek. Mindezek a dinamikák egy nagyon bonyolult belső konfliktushoz vezetnek, amelyek a személyes fejlődés útjában állnak, és gátolják a narcisztikus képességét, hogy egészséges kapcsolatokat alakíthassanak ki másokkal. Hogyan néz ki a boldogság egészséges embereknél? Ellentétben a narcisztikusokkal az egészséges emberek boldogsága az nagyon szorosan kapcsolódik a belső kiegyensúlyozottsághoz és önmaguk pozitív elfogadásához, tehát egy normál egészséges ember az tisztában van az erényeivel, de tisztában van a hiányosságaival is, tehát reálisan látja önmagát, elfogadja a hibáit is, elfogadja magát ugyanblokk mindennel együtt. Továbbá az egészséges emberek azok képesek fenntartani egy stabil énképet és értékrendet, amely stabil és nem változik folyton, hanem a nehéz időkben is viszonylag stabil, állandó marad, nem változik állandóan, lehetővé teszi ez egy normál egészséges ember számára, hogy valódi örömöt találjanak a mindennapi élet apró kis részleteiben, pillanataiban is, és az emberi kapcsolatokban is természetesen. A boldogság eszenciája, tehát itt nem a külső megerősítésen, hanem a belső elégedettségen alapszik. Tehát ez az egésznek a kulcsmondata, ezt elismétlem. A boldogság az nem a külső megerősítéseken alapszik, nem ebben van az eszenciája, hanem a belső elégedettségen, a belső harmónián, a belső összhangon. Tehát belül a narcisztikusnál nem beszélhetünk belső elégedettségről, hiszen mi az, ami belül van? Hát belül egy traumatizált, belső gyermeki énről beszélhetünk, aki mintha ott lenne fönn a világűrben, csak még a csillagok fényei sem ragyognak, olyan sötét van ebben a világban, és itt egy végtelen mélység, végtelen üresség az, ami körülötte van. A narcisztikus állandósult belső konfliktusaik egy állandósult háborús övezetet is teremtenek, tehát nézd meg a narcisztikus környezetében csak az embereket. Hát boldogok ezek az emberek? Nem boldogok, nem azok. Mindenki szenved. Mert mindenki azt vetíti rá a közvetlen környezetére, ami benne van. A narcisztikus az állandósult belső konfliktusait a közvetlen környezetére rávetíti. Patológiás narcisztikus emberek számára sajnos a boldogság az elérhetetlen, mivel az igazi érzelmi kielégülés mély, személyes kapcsolatokból és önmagunk elfogadásából származik. Mivel azonban a narcisztikusok folyamatosan küzdenek az önértékelés, az önmagukhoz való igaz hűség és a belső üresség problémáival, nem tapasztalják meg az igazi boldogságot hiteles és tartós módon. A boldogságot ők a külső dolgokban látják, amik pillanatnyi boldogsághoz hasonló érzéseket aktiválnak bennük. Ezért az is megfigyelhető sok patológiás narcisztikusnál, hogy mindent vásárol, mert csak így tud pillanatnyi örömöt érezni, de ezek nagyon gyorsan tovaszállnak. A narcisztikusoknak a boldogság, tehát az más jelent, mint egy normál egészséges embernek. Ha megkérdeznél egy narcisztikust, hogy tud-e boldog lenni, akkor nagy valószínűséggel erre azt felelné, hogy igen, tud boldog lenni, de a valóság az az, hogy a valódi boldogságnak az eszenciája az nem abban van, amit ők hisznek, hanem önmagunkban, és hát aki belül üres, ott nem létezhet valódi boldogság érzése sem. Ennyit a narcisztikusokról és a boldogságról. Köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig közel 300 videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésre, de megtalálod a választ, nézz szét, a
rövid videókat is töltöm fel. A shorts fül alatt rengeteg rövid videó van, aki esetleg jobban szereti ezeket.